Gyerünk, minél kijön egy bónusz, annál boldogabbak leszünk. Gyerünk, itt lentebb csúszik legalább egyel. Sajnos nem jött ki. Yes! Gyerünk, Golden Lake. Boom. Vicces lett volna. Ó, itt volt egy Marshmallow-land. Mindegy, ez is jó amúgy. Úgy szerintem a Golden Lake csak annyival jobb, hogy ott nagyobbak a halak. Gyerünk a bobok. Nice. Ezek amúgy tök nagyok, nice, szép. Még kéne 3. Nice, ez is tök korrekt. Adom. Gyerünk, még 2 kéne következő szinthez. Nice. Ezek is tök jók. Gyerünk, még egy következő szintet érjük el. Ott is van, nem baj, csak 180, és még maradt 3 pörgetésünk. Azt a kurva. Nice, következő szintbe is már gyűjtünk, és még van 2 pörgetés. Előzőn elkartam, azt mondta, az de jó lett volna, hogy elkapja. Oké, 3 kell 10-ből. Na. Nem mondd már, hogy egyet se kapunk, geci. Jó, ez nem nagy, de... Van még 3 pörgetésünk, 2 kell, még twin. Egyet legalább. Ó, mekkora egy köcsög vagy. Jó, még egy párat pörget. Back to back bónusz. Ja, fasz. Itt volt az előbb, akkor itt... Jó. Jó. Csak legyen jó is, bazd meg, légy szíves. Nagyobbak a halak, szerintem. Úgy vettem észre. Oké. Szimba animáció. Gyerünk, nagyokat. Jó. Azt a kurva, ezek nem kicsik, bazd meg. Nice. Mi a fasz? Gyerünk, Bob. Írk a következő szintet, Bob. Nice. Tényleg itt nagyobbak a halak, azért ilyen ez. Adom. Jó, fölhúz egyet is, ez is nagy, bazd meg, de jó, geci. Húz föl 2-t. És egy halat is felhozott magával. Azt a kurva, de jó vagy, bazd meg, Bob. Ez az. Nagyon jó. Még egy kéne. Ott van, geci, megvan a következő szint, létszi. Itt ha elérnénk be, meg a legutolsó szintet, nagyon nagy lenne. Ó, itt ezeket mély nem fogta el. Lett volna, érted, még következőhöz is. Ez... Mi a fasz? Nagyon jó. Létszi. Bob, gyerünk. Bob király, nice. De jók, bazd meg, azt a kurva. Jó, bazd meg, egy kell még. Légy szíves. Ez meg nagyon nagy, légy szíves. Egy. Minél előbb azt az egyet ad be. Egy. Keci, egy ilyet elkapna. Jó. Megvan a következő szint. Azt a kurva, de jó. De jó fizet ez van a Golden Lake. 18 000-es hal, bazd meg, takarodj már! 9000-es hal. Jó. Ez is nagy. Azt a kurva. 3x. Gyerünk, bazd meg. Gyerünk, létszi. Itt, bazd meg. Amit elfogadsz, az óriási. Gyerünk, Bob. Gyere, Bob. Jó, mekkora, bazd meg. 15. Jó. Geci, 100k legyen meg. 1000x. Gyerünk, még egy Bobot legalább. Ha ezt elkaptam volna, leszoptam volna itt magamat. Gyerünk, még egy. Még egyet, légy szíves. Jó, nice, nem nagy, de utolsóra ad be a 10. Gyerünk, légy Léci, add be. Mekkora köcsög. Azt a kurra.
Azt a bazeg pontot tudnál. Secrets of the Golden Lake, ez nagyon jól fizet, band meg. Itt nagyon nagyok a halak. Azt se bánnám, hogyha itt is eljutnánk a 10-es szintig. Sőt, mondjuk ezt szarul fog fizetni valószínűleg, mert az előbb nagyot nyertünk. Azt a kurva, az meg. Mennyit kell még megforgatnom? 120 000 kell csak megforgatnom benne, és ebből simán kijöhetne 120 000. Azt a kurva. Meg mi a fasz? Mi a fasz? Nagyon adja ez. Nagyon adja. Nem gondoltam volna, hogy ez ilyen jól fog fizetni, ez a Golden Lake-es. Ez brutál jó volt. Még egy kijöhetne, hogy következő szint tuti legyen nice. Által következő. Na, még egyet, gyerünk, még egy. 4500-as alatt elfogta volna, nem lett volna rossz. Na, itt még 3 kéne, akkor gyerünk. Azt kurva mennyi hal, bazd meg. Kár, hogy csak ennyi, de nice. Adom, bazd meg 90 forintos pörgetés, ha azt nézzük. Fölhúz egyet, húzzon föl 2-t, vagy még egy halat. Magával is húzzon egy halat, ott is van, nice. Egy kicsike, de fölhúzta azt is, nice. Egy kellene még a következő szinthez, gyerünk. Csak meg lesz, ne legyen köcsög. Utolsó pörgetés. Utolsó. Bazd meg, mekkora, de nem baj, 10k is óriási, bazd meg. Milyen durván adta. Mi? Bazd meg. Mi a fasz van itt, geci? 6000 forintról. Bazd meg. Nice. Érjük el a 10x-et? Még sose értem el, egyiken se értem el, még egyik Big Basson se értem el a 10x-et. Gyerünk, 2 kéne még, hogy elérjük a következő szintet, hát. Gyerünk már. Legyél már köcsög, Tüvi neked. Ó. Ez jó szar volt most. De ritkán van ennyire szar.